Oroszország titkai. Novaja Zemlya, a félelem szigete. Nem mi kezdtük az atomfegyver kísérleteket. Ez alig hanem a világ legjobban őrzött partszakasza. Novaja Zemlya, Oroszország atomkísérleti központja. 900 kilométer hosszú sziget az északi jeges-tengeren. Jég, szikla és tundra. Ez a szupertitkos 700-as objektum. A miénk az első nem katonai forgatócsoport, amely a Menysikovó fokon landolhat. Itt csak rendkívüli fizikumú és kiegyensúlyozott lelki állapotban lévő katonák teljesíthetnek szolgálatot. Télen a hőmérő gyakran mutat mínusz 50 fokot. A jeges szél pedig nem ritkán 60 kilométeres sebességgel süvít. Ilyenkor az egyik barakból a másikba csak egy erre a célra kifeszített kötélbe kapaszkodva lehet eljutni. Tizenöt tiszt és sorkatona él itt hónapokig tartó teljes elszigeteltségben és együtt a félelemmel. Mi történik, ha nem tart ki az élelmiszer a következő szállítmány megérkezéséig? A parton álló kiskatonát Alexij Kisznyernek hívják, 18 éves. Az ukrajnai Donyeckből sorozták be. Ugyanilyen korú volt riporterünk Pavel Ogarjov, amikor tízesztendeje Novaja Zemljára vezényelték. Itt töltötte élete legborzalmasabb telét. Ott szemben akkor rakétavetők álltak. Ezek mellett őrködött Pavel. 6 hónapon keresztül. 4 óra őrség, 4 óra alvás. Mára egyetlen roncstelep az egész. Jegesmedvék őrzik, megbízhatóan. Egyre nyilvánvalóbb, hogy figyelnek bennünket. Vajon a jegesmedvéktől akarnak megóvni, vagy mozgásunkat próbálják korlátozni? Sosem fogjuk megtudni. A katonák nem valami beszédesek. Az embereknek itt Novaja Zemlyán hallgatniuk kell. Röviddel azelőtt, hogy útra keltünk, Pavel talált valakit, aki hajlandó beszélni. Ez az ember csak nem 20 évet töltött katonatisztként Novaja Zemlyán. Az arcát azonban nem filmezhettük, és a nevét sem árulta el. Öt éve nyugdíjaztak. Sok mindent tudok, ami érdekelheti magukat. De nem beszélhetek mindenről. Sok dologra nem derült még fény. És néhány barátom még mindig dolgozik ott. Családom van, gyerekeim vannak, és nem szeretném, ha valakinek baja esne az én fecsegésem miatt. Az a legrosszabb, hogy ezeket az atomkísérleteket soha nem készítették elő rendesen. Hozzá nem értők vettek részt bennük. Volt, hogy csak valami kampány keretében robbantottak, például egy-egy pártkongresszus előtt. A
Mi katonák kötelesek voltunk végrehajtani a parancsot. Hihetetlen nyomás nehezedett ránk. Szüntelenül újabb és újabb kísérleteket, újabb és újabb robbantásokat követeltek tőlünk. Mi meg mindent végrehajtottunk, és nem gondoltunk bele a lehetséges következményekbe. A Szovjetunió minden szögletéből küldtek hozzánk katonákat. Jöttek Kazahsztánból, faluról, árvaházakból. Egész fiatal gyerekek, akiknek fogalmuk sem volt róla, miben vesznek részt. Nekik kellett a legveszélyesebb, a legmocskosabb munkát elvégezniük. A katonakönyv bejegyzése szerint tulajdonosa a 77510-es számú egységnél szolgált. Ez volt Novaja Zemlja kódszáma. A bejegyzés ma már nem segít Jevgenyij Galaguton, aki 35 évvel ezelőtt teljesített szolgálatot az atomkísérletek szigetén. Olcsó szállodai szoba a tengerparti Arhangelskben. Röviddel elutazásunk előtt itt vett ki szobát Jevgenyij Galagut, aki akárcsak riporterünk Pavel múltjának nyomait keresi Novaja Zemlján. Jevgenyij azt reméli, az Arhangelszki katonai levéltárban rátalál azokra a dokumentumokra, amelyekkel bizonyíthatja, hogy katona idejét Novaja Zemlján töltötte. Azokat a katonákat, akik különösen veszélyes helyen szolgáltak, kiemelt nyugdíj illeti meg. A pénz reményében Jevgenyij már 4 éve kutat Oroszország archívumaiban az aktái után. Jevgenyij, miért pont a nukleáris kísérletekhez soroztak be téged? Talán mert árvaházban nőttem fel. Senki sem sírt volna utánam. Mindenki ilyen magadfajta volt? Igen, a többiek is. Ez itt az epicentrum? Igen, az. Ezek meg a bunkerek? Betonbunkerek. Alig 3 kilométerre az epicentrumtól. Egyszerre csak jött a jel. Bekapcsoltak a berendezések, és aztán következett a robbantás. Minden automatikusan működött. Mikor elkészültünk, hajóra szálltunk. Tehát közvetlenül a kísérlet előtt elhajóztatok? Dehogyis, 6-8 órával a robbantás előtt. Ez volt az előírás. Az öbölbe hajóztatok? Igen, ott volt a D8-as pont. Mit lehetett onnan látni? Először a repülőgépeket, aztán a robbanást. Mindig 4 repülőgép jött. Egy bombázó, amit 3 vadászgép kísért. Fölszálltak, egyre magasabban, egyre gyorsabban repültek, és aztán hirtelen ledobták a bombát. És akkor, amilyen gyorsan és amilyen magasan csak tudtak, elrepültek a helyszínről. Láttad, ahogy kinyílt az ejtőernyő és leérkezett a csomag? Ugyan, 100 mérföldnyi távolságban voltunk. Onnan csak a repülőgépeket látni. Elszálltak a fejünk felett, és aztán már csak a robbanásokat láttuk. És milyen volt? Hát, körös körül nem látsz más, csak a robbanásokat. Messziről szép látvány. Nagyon szép volt. Remegett a föld. A robbanás fölszívott mindent. És aztán egy hatalmas gomba nőtt ki a becsapódás helyéről, mintha az egész föld égett volna. Minden örvény lett. Fölemelkedett az égig, úgy szállt föl minden, mintha olyan könnyű lenne, mint a bor. A közepe forrt és égett, mint a tűz. És ti csak álltatok és néztétek? Hát, igen. Egyszer akkora volt a robbanás ereje, hogy a légnyomás a sziklákról visszaverődött. A fedélzeten álltunk, és a lökéshullám hirtelen egy korbácsütés erejével végigvert rajtunk. Ledöntött a lábunkról. Mintha felrobbant volna a levegő. Egész hirtelen történt. Aki állt, azonnal elesett. A légnyomás a földhöz vágott mindenkit. Jevgenyij, te 80 robbantást láttál. 80 kísérletnél voltál jelen? Több is volt az. Nyilván különböző hatóerejű bombákat robbantottak. Nagyobbakat és kisebbeket. Mekkora volt a legnagyobb? Egy 50 megatonnás hidrogénbomba. 50 megatonna? Igen. Hogy történt? Ugyanúgy, mint mindig. A megszokott módon. Csak egy kicsit még messzebbre hajóztunk ki. A D8-as ponttól a sziklák mögé. Azt hiszem, egészen Medvezsjaguba mögé. Féltünk, de nem történt semmi különös.
A D-8-asnál még az ablaktáblák is sértetlenek maradtak. De Párizsban észlelték a szuperbomba robbanását. Egy KGB-s mesélte később, hogy Franciaország jegyzékben tiltakozott a kísérlet miatt. Párizsban is észlelték? Igen, ott is. A lökés hullám ugyanis nem mindig a közelben hat. Van, hogy visszaverődik, és aztán megint oda csap. Néha egészen távoli pontokon is érezni, újra és újra. Egymás között beszélgettetek erről? Miről beszélgettünk volna? Nem volt ebben semmi különös. Egy-egy robbantás után ugyanúgy elmentünk aludni, mint máskor. Micsoda? Lefeküdtetek aludni? És amikor lehúnytad a szemed, tüzet láttál és szikrákat? Ugyan már, rég hozzászoktunk. Nem izgatott bennünket különösebben. Ugyanolyan munka volt ez is, mint a többi. Arhangelszk a terület központja. Közigazgatásilag ide tartozik Novaja Zemlja is. Arhangelszk az ellentétek városa, a közelmúltig zárt településnek számított. A látogatót még ma is különös bizalmatlanság övezi. De élnek itt olyanok is, akik szeretnék megszellőztetni az atomkísérletek titkát. Pavel és Jevgenyi találkozik egy ilyen emberrel. Viktor Tolkacsov újságíró, a helyi zöld mozgalom aktivistája. Ők a 77-510-es egység tisztjei. Novaja Zemljána, a Bielusia helyőrségben. Itt az ellentenger nagy. Melyik évben is volt ez? 1963-ban. Te melyik vagy? Ez itt. A Novaja Zemljai atomkísérleteknél híradástechnikusként szolgáltam. A tengerészetnél? Igen, tengerész voltam. Mi készítettük elő a terepet a nukleáris kísérletekhez. Ez a D3-as pont. A tengerszorosnál fekszik Matocskén sár és Medvezsjaguba. Minden bunkerban 6 tengerész és 6 tiszt volt. A bunkerban helyezték el a különböző készülékeket és mérőműszereket, és ott állították fel a kamerákat is. Az egyik ilyen bunkert 4 méter magasan temette be a föld. 3 ilyen bunker volt, a tundrán. Mi szereltük fel a készülékeket. De nem csak bunkerek voltak ott, hanem árkok, csövekkel és kábelekkel. Mi szereltük fel rájuk az érzékelőket. Rákötöttük őket a műszerekre, és oszcilloszkóppal ellenőriztük, hogy működnek-e. Az ajtókat gerendákkal támasztottuk meg, és homokzsákokkal torlaszoltuk el, nehogy a robbanás kitépje őket. A célban volt 3 olyan pont, amelyet a repülőgép radarja is érzékelt. Ott dobták le a bombát, ejtőernyővel. A földhöz közel robbant. Míg Jevgenyi Novaja Zemlján állomásozott, hivatalosan 52 nukleáris kísérletet hajtottak végre. Jevgenyi azonban állítása szerint legalább 80 robbantásnál volt jelen, és igazat mond. Azokban az években gyakran így semmisítettek meg előregedett robbanófejeket is, hogy ne kelljen szétszerelni őket. Erről azonban nem tesz említést egyetlen hivatalos jelentés sem. Mire egy-egy robbantás után visszatértünk a bunkerekhez, a homokzsákok elégtek. A homok megolvadt, aztán megfagyott. Nekünk kellett kiásnunk. Ez így ment 2 évig. Védőállarc nélkül dolgoztunk. A 2 nyári hónapra speciális ruhát kaptunk. Egyébként bundát és gumicsizmát viseltünk. Ez volt minden. Csupasz kézzel ástuk ki a sugárfertőzött földet. Meg kellett vizsgálnunk a sugárzás erejét. Több mint 80 alkalommal küldtek be minket a robbanás epicentrumába. Aláírattak velünk egy kötelezvényt, hogy 25 évig hallgatunk. Tartanunk kellett a szánkat. És ti hallgattatok? Igen, 33 év telt el azóta, és mára már nem is létezünk. Az egységünkre vonatkozó valamennyi dokumentumot eltüntették. A titkos szigeten, tiszta őrület. Talán az amerikaiak jártak ott. Tulajdonképpen mit akarsz? Nyugdíjad van. Van, csak élj meg belőle. Átlagos orosz nyugdíj. Átlagos orosz nyugdíj, 80 atomkísérletért. A korábbi bérem 12%-a. Ez szerinted normális? Hol van ilyen a világon? Írtam a hadügyminiszternek, hogy feljelentem a minisztériumát. Ha nem nyerem meg a pert, a legfelsőbb bírósághoz fordulok, és ha nem sikerül, akkor tovább megyek az alkotmánybírósághoz. Harcolni fogok a jogaimért, még akkor is, ha évekig tart.
központi atomkísérleti telep 1994-ben ünnepelte létesítésének 40. évfordulóját. Mielusja helyőrség Novaja Zemlja szigetén. Ezek a képek még sohasem kerültek nyilvánosságra. A település nem szerepel az orosz térképeken. Hol a tőröd? Miért nincs a helyén? Micsoda csürhe? Azt mondtam, sorakozó. Mindenkinek kérvényt kell benyújtanom? Az atomkísérletek szigetén 2000 nő, 1000 gyermek és 10 000 férfi él. A nők önként szolgálnak itt, a magasabb kereset reményében. Na lányok, ballal kilépünk, jó nagyot. Különben a hátsó sorokban megint mindenki elvéti. És a kezemmel mit csináljak? Csak lóbáld. Különben is ebben a rohadt demokráciában mindenki azt csinál, amit akar. ...1990-ben hivatalosan bezárták a kísérleti telepet. De bármikor újra megnyithatják. Elég egy államfői parancs. Novaja Zemlja ma is zárt terület. Újra a szárazföldön járunk, az Arhangelszki kerület központi katonai parancsnokságán. Itt van az az archívum, amelyikben a Novaja Zemljái veteránok anyagait őrizni kellene. Jevgenyi reméli, hogy ebben az épületben megtalálja azokat a dokumentumokat, amelyekkel bizonyítani tudja szolgálati idejét. A levéltár titkos. Forgatásról szó sem lehet. A beszélgetést rögzítő magnót Pavel táskájában rejtettük el. Igen, egy pillanat. Örnegy elvtárs, önt keresik. Jöjjenek be! Miről van szó? Jevgenyi, mutasd a papírjaidat. Őrnagy elvtárs, az egységemet, a 77-510-es alakulat dokumentumait keresem. Attól tartok, félretájékoztatták. De hát itt az áll, hogy Arhangelszk. Igen, Arhangelszk, 55, de az meg ott egy Novaja Zemljai cím. Hogy Novaja Zemljai? Itt az áll Arhangelszk 55, 77-510-es egység. Még egyszer elmondom, ez Novaja Zemljai cím. Forduljanak hozzájuk, ne hozzám. De hogyan? Oda nem engednek be? Valóban nem mehet be. Beutazási korlátozások vannak. Maguk civilek? Igen. Akkor nem lesz könnyű dolguk. Ott kell, hogy legyen az archívum a régiek kartonjaival. Nem. Minden kartont elhoztak onnan, és megsemmisítettek, mert elévültek. Akkor nincs értelme oda mennem. A világon semmi. Miért most jön, 30 év után? Mert esküdtettem rá, hogy 25 évig hallgatni fogok. Az már rég elmúlt. 1992-ben kezdtem keresni a papírokat. Sajnálom, nem tudok segíteni. Az őrnagy nem tudott, és nem is akart segíteni. Mit tehetett volna, nem beszélhet? Az csak mese, hogy az archívumot megsemmisítették, meg hogy elévültek a dokumentumok. Az ilyen anyagokat örökre megőrzik. Még hogy elégették. Az időtájt, amikor Jevgenyi Novaja Zemlján szolgált, a Szovjetunió északi határát a légierő állásainak és a tengerészet rakétabázisainak sűrű lánca őrizte. A legfontosabbak még ma is léteznek, például a Mencsikovói. Kovalcsuk őrnagy, Mencsikovó. A leszerelési tárgyalások, a kommunizmus bukása és a perestroika után a kísérleti telep Csipke Rózsika álmát alussza. De a radarközpont ma is éberen figyeli a légteret. Ha idegen repülőgép jelenik meg a képernyőn, innen riadóztatják a légierőt. Néhány száz kilométerre innen Amderma repülőterén 24 órás szolgálatban ügyelnek a pilóták. Őrnagy elvtárs, jelentem, az őrszolgálat ideje alatt Mencsikovó térségében légtérsértést nem észleltünk. Kravcov őrnagy, őrparancsnok. Pieny.
Ez a 18-as kódszámú bunker. Szinte semmi sem változott itt 1961. október 30-a óta. Aznap reggel 8 óra 33-kor innen szállt fel egy Tupoljev 95-ös gép az Iván nevű hidrogénbombával, amelynek hatóereje több mint 50 megatonna volt. 3000-szer akkora, mint a hiroshimaié. Ez volt a legpusztítóbb bomba, amely valaha is felrobbant a légkörben. Ez alatt a Szovjetunió kommunista pártja 22. kongresszusát tartotta. Innen irányították a repülést. Itt szolgált az az ezredes is, aki neve elhallgatását kérte tőlünk. A több mint 180 robbantás során hihetetlen mennyiségű radioaktív hulladék keletkezett. A semlegesítés számunkra egyedüli lehetősége az volt, hogy a sziget szűk körzetében elsüllyesszük a veszélyes anyagot. Ez a zóna életveszélyes, fertőzött. Az állam jobban teszi, ha nem büszkélkedik mindazzal, amit mi itt a Szovjetunió nevében elkövettünk. Szégyen, gyalázat. Rengetegen voltak, akik becsülettel dolgoztak, esetleg életüket áldozták. Nem mindenki tudta, hogy az a hely, ahol él, maga a pokol. A parti őrség hajói ezen az Arhangelszki rakparton szoktak kikötni. A Sea Bridge Bar a matrózok kedvelt szórakozó helye. Novaja Zemljáról is járnak ide. Jevgenyinek el kell jutni a Novaja Zemljára. Van valami ötleted? Mit akarsz tőlem? Novaja Zemljára akarsz menni? Oda csak katonaként juthatsz. Az egyenruhámat akarod? Tengerészkabátba bújsz és irány Novaja Zemlja. Nem lehet oda jutni, most komolyan. Egyszerű halandóként nem lehet. De. Hogyan? Meg kell kenni a hatóságokat. Ne hülyéskedj, Valeri! Hogyan? Kinek kell a kenőpénzt adni? Hát nem nekem. Ha nem neked, kinek? Jefremovnak. Az ki? Valami fejes? Parancsnok? Ezredes? Tábornok? Ő a kerület kormányzója. Csak hogy Novaja Zemlja katonai irányítás alatt áll. Akkor talán a hadügyminiszteren keresztül. A miniszteren keresztül? Már megint ott vagyunk, ahol a part szakad. Tudod te, hogy mit műveltek velünk Novaja Zemlján? Minden tudok Novaja Zemljáról. Semmit sem tudsz, őrnagy. Semmit a világon. Na jó, mesélj, Jevgenyi. Azok az atomrobbantások. Az elején azt hittem, egyszer-kétszer bevetnek. De 2 évig ott tartottak minket. És már a nyomunk sincs az archívumokban. Nincsenek dokumentumok? Erről van szó. 200 tiszt, tengerész és katona. Az egész egység nyomtalanul eltűnt az archívumokból. Magamról sem találtam semmit. Csernobili veteránt csináltak belőlem. Semmi közöm nem volt Csernobilhoz. Azt mondták, a szolgálatunk olyan veszélyes, mintha háború lenne. És tényleg háborús körülmények közt voltunk. Istenem, már 4 éve keresem önmagamat, de sehol nem találom. Anderma, 400 kilométernyire délre a kísérleti teleptől. Amikor északi szél fújt, a várost radioaktív sugárzás érte. Mindmáig senki sem vizsgálta, milyen mértékű a fertőzöttség és melyek a sok éves sugárzás következményei. A városban él az egykori kísérletek egy másik tanúja. Jevgenyi és Pavel találkozik a nyugalmazott pilótával Anatolij Fralovval, aki több mint 10 évig szolgált Novaja Zemlján. Ez vagyok én, Novaja Zemlján.
Ők a barátaim, akikkel együtt végeztem a katonai akadémián. Ezzel a vadászgéppel repültem Novaja Zemlján. Amikor a bombázó már a cél közelébe ér, alacsony frekvenciájú jelet bocsát ki. В эфир идет сигнал такой низкотонный такой, такой вот, где-то секунд так. Mintegy 10-15 másodpercig. Ettől kezdve az éterben teljes csendnek kell uralkodnia, tilos a rádiózás. Aztán új jelet hallasz. Hirtelen emelkedik a hangmagasság. Было, значит, так вот. Потом... Вот это вот когда, это открывается бомбонит. Ebben a pillanatban kinyitják a bombanyílást. A még magasabb hang azt jelenti, hogy ledobták a bombát. Az ejtőernyő egy rövid ideig még nem nyílik ki. Aztán valahol 1000 és 2000 méter közötti magasságban robban a bomba. Körülbelül 10000 méteren dobják ki. A kidobás pillanatában az összes kísérő repülőgép a lehető legnagyobb sebességgel, a lehető legmesszebbre száll a robbanás epicentrumától. Megfordulsz, csak az oxigénpalackból lélegzel, és felteszed a sötét szemüveget. A biztonság kedvéért megpróbálsz nem oda nézni a robbanásra. Először minden kitartja magát a szabályokhoz, aztán már csak az egyik szemedet hunyod be, a másikkal odasandítasz, mint minden kíváncsi fiatalember. Egyik szemeddel oda nézel, ha megvakulsz, még mindig ott a másik, hogy le tudj szállni. A végén már el se fordultunk. A potom даже не стали отворачиваться. A legközelebbi település Amderma városa, 400 kilométernyire délre a parton fekszik. Egyszer nagy pánik tört ki itt. Azt mondták, radioaktív felhő tart a város felé. Ez 1961-ben történt. Ma ilyen látványt nyújt Novaja Zemlja. Elhagyott katonai támaszpontok. Nem éri meg elszállítani a sok ócska vasat. A katonák abban a biztos tudatban hagyták hátra ezt a szeméttelepet, hogy soha emberfia meg nem látja majd. Reaktor elemek a szabad ég alatt. Senki sem vette a fáradtságot, hogy szétszerelje őket. Tájkép az atomhatalmi elsőségért vívott nagy csata után. Jevgenyi először vizsgáltatja meg magát, vajon milyen elváltozásokat okozott rajta a sugárzás. Tkachov professzor Arhangelszki klinikája az első olyan kórház, amely hivatalból foglalkozik Novaja Zemlja egykori katonáival. A kísérleti telepen arra kényszerültünk, hogy a sugárfertőzött tóvizéből igyunk. Tudtuk, hogy a víz fertőzött, de meg kellett innunk. Más víz nem volt. A szó szoros értelmében magunkba szívtuk a radioaktivitást. A tó 1 kilométernyire volt a bunkerjeinktől, és 4 kilométernyire a robbantások központjától. Több mint 80 atom kísérletben vettem részt, és még mindig élek. Valóságos múzeumi tárgy vagyok, professzor úr, és ráadásul élő. Moszkvában megnéztük azokat a dokumentumokat, amelyeket a maga Novaja Zemljai bajtársai egészségi állapotáról készítettek. A kartonokon olyan számok álltak, hogy 24,8 röntgen, 24,7, 24,9. Megkérdeztük, hogy ilyen pontosak az adatok. És a válasz, a Szovjetunióban központi utasításra senkinél sem mutathattak ki 25 röntgennél többet. Tkachov professzornak nincsenek kétségei, a város minden lakója sugárfertőzött. Szeverny a sziget keleti részén fekszik, a Matocskin-sári tenger szorosnál. Zárt, titkos település.
az orosz atomkutatás agya és szíve. A Szovjetunió atomkutatóinak elitje rövidebb-hosszabb időt töltött itt. Innen mindmáig nem szivárgott ki semmiféle titok. 1961 és 63 között Szevernyi tőszomszédságában állomásozott Jevgenyij alakulata is. Jevgenyij Tkacsov professzortól tudja meg, hogy egykori Novaja Zemljai parancsnoka ma Pétervárott él. Elhatározza, odautazik, hogy rávegye, álljon mellé a magasabb nyugdíjért folytatott harcában. Egy hónappal később, és nem Pétervárott, hanem Moszkvában létrejön a találkozó. Varhalamijev kapitány összesen 13 évig volt a 77.510-es titkos alakulatnál. Rögtön megismert Jevgenyij. Meg. Tkacsov professzor mutatott egy új fotót magáról. Azt mondta, ez Várfolomejev. Én megmondtam, hogy olyan nevű nem volt, de van egy Várhalamijev. Ő volt a kapitányunk. Galkin, hogy van? 2 éve meghalt. És még ki halt meg? Georgievszki, a vöröshajú. Aztán meghalt Jura Koharjev is. Mindketten már 10-15 éve. Aztán még ki is. Zajcev megőrült. Harmadosztályú kapitány volt. Szevernyiben ő kezelte a mérőműszereket. Kudrjevcev ellentengernaggyal mi van? Él még? 1993-ban meghalt. És Vnukov? Szanivajcs, Leningrádból, nem tudok róla. Kovalcsuk viszont még él. Ezt magának hoztam. Itt van a Novaja Zemljai fényképalbumom. Ez a temető. Sokan közülünk itt fejezték be pályafutásukat. Amikor oda kerültem, csak 2 vagy 3 sír volt. Amikor eljöttem, már hatalmas temető. Megmutatom a tengerészeket. Emlékszik rájuk? Jura Nyemirovszki is meghalt. Ez meg Mirapolcev, a rohamcsapat parancsnoka. Ő Kostya, a laborfőnök. A vezeték nevére nem emlékszem. Malihov Valentin Bolikárpovics volt a kutyás egység parancsnoka az állatkísérleteknél. Az ő nevét meg elfelejtettem. A felesége meghalt. Régen, még a 70-es években. Kovalcsuk felesége akkor halt meg, amikor éppen szabadságon voltak. Egészségesen utaztak el, vissza meg már asszony nélkül jött. Valami fertőző betegséget kapott? Nem, a vérével volt valami. Gorodnov felesége sem él már. 2 hónappal azután halt meg, hogy elutazott. Meghalt Slepchenko is. Nagyon-nagyon sokan meghaltak. Jevgenyij 4 év után most már nem egyedül kutat. A Kara-tenger irányából érkezünk Novaja Zemljára. A szigetnek ezen a keleti oldalán robbantak a legnagyobb hatóerejű bombák. Vendéglátóink, a határőrség katonái úgy tesznek, mintha semmiről sem tudnának. Együtt eszünk, iszunk, tréfálkozunk, de kerülnek minden utalást az atomkísérletekre. Számukra ez a téma nem létezik. Hogy figyelmünket eltereljék, a pilóták kedvenc játékukkal szórakoztatnak, jegesmedve vadászat helikopterről. Ez persze tilos, de a katonák nem sokat törődnek errefelé a törvényekkel. Novaja Zemlja partjai mentén a különböző tengeröblökben legalább 7 nukleáris üzemanyaggal működő reaktor és 5 nagyméretű azonosítatlan radioaktív tárgy rozsdásodik, valamint több mint 3200 atomhulladékot tartalmazó konténer. Ezek csak a hivatalos adatok. A teljes valóságot senki sem ismeri. A világ legnagyobb nukleáris szeméttelepe felett repülünk. Ez a legfőbb titok, amit vendéglátóink Novaja Zemlján őriznek.
Egy hét után sem tudunk meg semmit a kísérletekről. A határőrök, mintha szembekötősdit játszanának velünk. A kimerülésig filmezzük az őrségváltást, az étkezések előkészületeit, a reggeli tornát. Minden az egykori Szovjetunió hangulatát idézi. Az az érzésünk, hogy ők arra várnak, hogy mi elunjuk. Ők ráérnek, tudják, hogy tartózkodási engedélyünk 2 nap múlva lejár. Várunk. Az utolsó este Pavel néhány katonával szaunázni megy. Ez az utolsó próbálkozásunk. Tulajdonképpen mi a helyzet az atomkísérletekkel? Az atomkísérleteket leállították. Éppen eleget gyötörték ezt a vén földgolyót. És sorsára hagyták vacak elavult technikájukat. Jó, hogy abba hagyták a kísérleteket, nem? Persze, hogy jó. Tovább élünk, és nem hullik ki a hajunk. Régen rosszabb volt. A szaunázás után egyik-másik tiszt közlékenyebbé válik. Az első vicc, amit itt hallottam, az volt: egyre hidegebb van, régen nem volt robbantás. Lehet, hogy ez csak vicc, de lehet, hogy tényleg így van. Na ugye ebből is látszik, hogy nagyon régen nem volt már robbantás. Most azt akarják hallani tőlünk, hogy itt sorra pusztulnak el az emberek, meg hogy a tisztek kényszerből jönnek ide. Győződjenek meg a saját szemükkel. A jeges medvéknek sem hullik ki a szőrük, nézzék, milyen szépek és dagadtak. Úgy járnak el nekik, mintha ők lennének a sarkvidék urai. Szabad megkérdeznem, mikor zárták be a kísérleti telepet? Nehéz kérdés. Mondjuk 1 éve? Nem is tudom, talán be se zárták. Tehát nem zárták be? Lehet, minden lehetséges. A kezelő személyzet még mindig itt van, és még mindig működik egy nagy repülőtér. Minden lehetséges. Azt mondják, januárban volt egy kísérlet. Hát volt, de bennünket nem tájékoztattak. Én nem nagyon hiszem, hogy volt robbantás. Kérdezzék meg inkább azokat, akik a kísérletekkel foglalkoznak. Ha lehetne, megkérdezném. De az is lehet, hogy valakinek csak úgy tűnt, mintha lett volna valami kis detonációféle. Inkább ne beszéljünk róla. Nem arról van szó, hogy akarunk-e beszélni róla, vagy sem. Arról van szó, hogy senki sem tud semmit, és nem látott semmit. De mi értelme a titkolózásnak, miközben az egész világ csinálja? A kínaiak, a franciák, az angolok mind végeznek nukleáris kísérleteket. Mi miért ne csinálhatnánk? Itt élnek, itt szolgálnak, nem szoktak félni. Ugyan Ukrajnában töltöttem le a rendes időmet. Csernobil után sokkal nagyobb volt a sugárzás, mint itt. Vagy Közép-Ázsiában. A naptól sokkal nagyobb a sugárzás, mint itt. Ugyan mitől félnénk? Az orvosok is állandóan azt mondják, ne tegyük ezt, meg vigyázzunk azzal, de nem lehet félelemben leélni egy életet. És Rogacevo, ahol a parancsnokságunk van, ott nem csak katonák élnek, hanem polgári személyek is, geológusok, sarkkutatók. És a nők gyermekeket hoznak a világra? Igen, persze. Rogacevóban van egy katonai kórház, Bielusiában pedig egy közkórház. Bielusia még nagyobb, mint Rogacevó. Az emberek szívesen élnek ott, nem akarnak elköltözni. 10 osztályos iskolájuk van. Azt mondják, jó iskola, jobb, mint a vorkutai vagy az arhangelszki. Ах, ты душа, какая ты штучка, но на много за дома.
1955-ben Nyeginájev alezredes irányítása alatt itt szerelték össze az első atombombát. Parancs az parancs. Mi megtettük, amit megkövetelt a haza. Azt hiszem, én is bűnrészes vagyok. Személy szerint nem sokat tehetek azért, hogy a Novaja Zemljai nukleáris kísérleti telep titkai napvilágra kerüljenek. De a legkülönösebb és legborzasztóbb dolog az, hogy a legnagyobb bomba még nem robbant fel Novaja Zemlján. 20-30 éven belül majd erre is sor kerül. Ez nem olyan bomba lesz, amilyenekkel kísérleteztünk. Ez az ökológiai robbanás az egész élővilágot veszélyezteti. Itt van a világ legnagyobb nukleáris hulladéktelepe. Hosszú életet éltem, és ez arra kötelez, hogy most beszéljek erről. Nem mint katona, hanem mint ember. Magyar változat munkatársai: Ambrus Zsuzsa, Balázs Gábor, Fodor Zsuzsa, Kócán Tibor, Pogány Éva. Narrátor Konrád Antal. Közreműködött Selmeci Roland, Csé Németh Lajos, Izsóf Vilmos, Hírling Judit, Dobránszky Zoltán, Németh Gábor, Harmat Imre, Varga Tamás, Melis Gábor, Németi Mari, Surányi Imre, Sótonyi Gábor.